Szép jó napot kívánok mindenkinek! 2016. augusztus, hát csütörtök van az első, akkor 4-e van, az első hétfő volt. Hát ez egy kis ilyen rövid bejelentkező videó lenne részemről, hogy mi a helyzet, mert aki látta az utolsó német-magyar fuvartonnak, ott ugye azt hallotta, hogy a videó végén elmondtam, hogy pályafutáson véget ért annál a cégnél, és ezóta már eltelt, hát 3 hét. 3 hét? 2 hét. 2 héttel ezelőtt kedden értem haza, igen, akkor lett vége. Az elmúlt 2 hétben sikerült találni új munkahelyet, viszont ott majd csak nem jövő héten, hanem azutáni héten fogok kezdeni. Cégnevet még nem mondanám, de szerintem nem lesz ott probléma a videózással. Majd, hogyha megyek szerződést aláírni, akkor rá fogok kérdezni, hogy publikus-e. Hát nem is nagyon sokáig tudnám titkolni szerintem, úgyhogy erre mindenféleképpen rá kell kérdezzek. A lényeg az, hogy nyerges autó lesz. Ja igen, most Békés Csabára megyek. Nem titok, én orosházi vagyok. Itt élek, itt születtem, itt élek 31 éve. Csak Békés Csabán van barátom. 11-ig dolgozik. Aztán megbeszéltük, hogy átszaladok hozzá, kicsit találkozni, beszélgetni. De szép ez a fehér. A rádiót lehalkítom teljesen, nehogy itt szerzői jogokat sértsek. Szóval átmegyek most Békés Csavára, és akkor várhatóan 1,5 hét múlva meg lesz a munkaszerződés. És akkor ennél a cégnél, ahol voltam felvételizni, hát kérdezték, mikor tudom, mert úgy is adtam be a jelentkezésemet, hogy most egyéb magán okok miatt nem tudok kezdeni hamarabb. A tanulóvezetőt megelőzzük. És hát úgy is adtam be az önéletrajzomat, hogy kezdeni augusztus közepe, szeptember. Elmentem, beszéltünk róla. Aztán mondták, hogy ha mégis lenne 1-2 nap szabadidőm, akkor szóljak már, mert akkor egy műhelynapot tartanánk. Az első nap, mikor elmegyek reggel, aláírjuk a szerződést, akkor utána műhely. Tehát ott minden, a kerékcsere, a fülkebéd, minden, tehát ami így a nyerges mondhatóhoz tartozik, műszaki kiképzés, úgy mondjam. A kiképzés, tehát az, hogy ne ott álljak, mint egy szerencsétlen hülye, ha defektet kapok. Mert oké, hogy elméletben tanítják, ugye, Kresszen, de hát a gyakorlat az... Azt szerintem mindenki tudja, hogy más a gyakorlat, mint az elmélet, mert bármiről legyen is szó. És akkor az első nap az ilyen lenne, csak hát nekem annyira sűrű most így a hétköznapom, ez a családi dolog, ami miatt nem tudtam volna hamarabb menni. Hogy igazság szerint én be is jelentkeztem munkaügyire, tehát kapom ezt az álláskeresésit. Hát 8 évig fizettem a sok adót, most ez a pár hét belefér szerintem. Hogy úgy mondjam, az adófizetők pénzéből éljek. Hát nem sok, napi bruttó 3700 forint. Abból még le is vannak, TB-re meg adóra. Tehát így a negyede elmegy, 25% körül. És ugye csak 3 hónapig jár. Mert én voltam munkanélküli még 2007, hogy volt? 2006. 10 évvel ezelőtt voltam munkanélküli, ott 9 hónapig járt a munkanélküli segély, és már akkor is elég jó pénz volt. Mert szerintem én már akkor is így havi szinten ilyen 80 000-et kaptam munkanélküli segélyként, 10 évvel ezelőtt. És az a baj, hogy most 10 évvel később is nettó 84 000 forintot kapok, úgyhogy én a maximumot kapom, tehát most, ha volt valaki úgy bejelentve, hogy minimálbérem volt bejelentve, az nem kapja meg ezt a pénzt sem.
és ráadásul már nem 9 hónapig, hanem csak 3 hónapig jár. Én értem azt, hogy sarkalni kell az embert a munkára, meg van ez a közmunka. Valahol helyeslem is, mert tényleg ne éljen az ember úgy egyik napra a másikra, hanem dolgozzon hatunk. Ja, és akkor mondja nekem az ügyintéző, mert ugye próbaidő alatt azonnali felmondással jöttem el, így volt a papírom, amit elhoztam a cégtől, és akkor mondta, hogy hát sajnálattal közli, hogy mivel azonnalival mondtak föl nekem, így a közmunkából 3 hónapra kizár. Hát mondom, de sajnálom, hogy nem kell itt az útszélét vágnom, itt a gazt 40 fokba. Na, de mindegy, mondtam is már ott a nőnek, hogy valószínűleg már augusztustól dolgozok, vagy augusztus közepétől, és akkor ez így is lesz. Ja, és akkor egy nap műhelymunka, utána váratólag az lesz a menetrend, hogy belföld, kb. Hát 2 hétig, durván, vagy 3. Ez majd attól függ, hogy én is érzem ott a cégvezető szerint. Ráadásul ugye először 4 kézbe, belföld, egy pár napig csak. Ez a cég ez azért jó, mert fix munkái vannak, tehát amit visznek oda, az mindig ugyanaz. Ugyanott rakodnak, mindig ugyanazt viszik. De most komolyan, miért permetezik? Egyet se láttam még. Muszáj megelőznem, baszki. Remélem az meg nem rendőr, bazd meg. Permetezik a gaszt. Hát igen, már itt van napraforgó nők itt. Ezt most csinálták meg 2 éve. Úgy képzeljétek el, hogy itt jobb oldalt, ez az árok, ez nehogy azt higgyétek, hogy ilyen minimális, tehát beleállok a fejem búgja, tehát én 2 méter mély. De van ahol 3-4 méter. Kösz szépen! Működik a Trafibox. Szedik ki a teherautósokat, ahogy innen messziről látom, ott bal oldalt, már mindjárt odaérünk. Ja igen, a 47-es főúton vagyunk. Ugye Szeged és Debrecen között húzódik. Hát ezt ismerem, ezt az utat, ezt a szakaszt, mert 8 éven keresztül minden nap erre jártam munkába autóval. Na szóval ezt megcsinálták 2 éve, kiszélesítették, egy 1,5 méterre ezt az utat. Szerintem teljesen fölösleges volt. Kösz. Mi ez a nagy buli, gyerekek? Na mi van itt? Nem, elmentek innen, mert jövök itt visszafele egy 3 óra múlva. Pedig szerintem személyautósokat nem nagyon kapnak ki. Szóval igen, tehát nagyon mély árkok vannak erre, és nem is tudom miért. Magyarázták régen, hogy ez az útviszonynak megfelelő, de hát itt erre dől jobbra az út, itt meg nincs is árok. Én nem értek hozzá, biztos van, aki ért hozzá, nem akarok okoskodni, de nekem logikátlannak tűnik, hogy az oldalon nem annyira mély, amerre lejt az út. Érted? Na jó, most már menni kéne, gyerekek, nem 80-nal tögymörök. Az idő remek, 26 fok, biztos, hogy nem 26 fok van. Az autó szerint 26 fok van itt. Szerintem simán van 30. Ne parázzál, ez is nézte, hogy közel megyek hozzá. Igen, meg 2006-os Suzuki Swift-tel vagyok, és kilométer óra szerint
101-jel megyek. De én azért megyek ennyivel, mert ez az óra, ez 10 km csal már ekkora sebességnél, tehát hogyha beteszed a GPS-t, és ugye látod a sebességet, ugye az halálpontos, az a GPS által megadott sebesség. Ilyen, akkor 91-jel megyek, amikor 100-zal, tehát nagyon sokat csal. Nem úgy, mint terautóban, ugye hitelesített, tehát ott egy tizedet nem csal az a rohadék. Ja. Mindjárt Csorváson vagyunk. Ja, hát és akkor ott hagytam abba, hogy ugye 2 hét belföld, 4 kézbe elmegyünk, és ugye mindig ugyanott pakolunk az autó, vagyis a céggel. Egy pár napig 4 kézbe belföld, hogy szokjam az autót, utána már egyedül megyek belföldön. Mindig ugyanoda megyünk, tehát mindig a főváros a cél. És aztán napon belül üresen vissza a telephelyre. Vagy azt nem tudom, lehet, hogy még vissza a fölrakóra, és akkor utána a telephelyre, és akkor másnap reggel már akartam menni föl Budapestre. És hogyha már ezt így megszoktam, meg minden, megy az autó, meg stb., akkor utána van az, hogy egy hónapra 4 kézbe külföld, tehát nemzetközi. Tehát kimegyünk Németország, Ausztria, Anglia. És ez is úgy van, tehát hogy ezek az exportok is ugyanazok, tehát ugyanoda kell menni mindig. Az import az más, mert ott keresnek valamit, egyértelmű, hogy ne üresen gyere haza Angliából. Csak hát ugye 4 kézbe Anglia, 4000 km, állítólag azt meg lehet csinálni úgy is, hogy hétfőn indulsz, pénteken meg hazaérsz. 4 kézben, tehát 4 kézben nem lehetetlen, már 4 kézben egy nap megyünk simán 1300-1400 kilométert. És lehet, hogy még keveset is mondtam, ott van egy kis kompolás. Attól függ, hogy Angliába meddig kell bemenni. És akkor, hogyha már az is megy egy hónap után, akkor már egyedül fogom. És akkor tényleg nagyon rendes volt, akivel beszéltem, a cégvezetőnek a fia volt. És a cégtulajdonosnak a fia, nem tudom a pozíciókat még. Mondta, hogy ha gondolom, akkor van fix Ausztria, tehát hogy csak Ausztria. Ott rohangálnak egy 200-300 kilométeren belül egész héten. És akkor utána jönnek haza pénteken. Ha gondolom, akkor csak belföldezek, de az kevesebb pénz, egyértelmű. Vagy ugye ki a nemzetköziben. Hát mivel én most pénzt akarok keresni, ezért a nemzetközit fogom bevállalni, aztán ki tudja, lehet, hogy egy-két év után már elegem lesz belőle. Hát főleg most láttam egy videót, hogy Calais-nál mit műveltek a menekültek. Fákat húztak az útra, azt felgyújtották, meg egy molotov koktélt rádobták a kamionra. Hát komolyan. Ezt meddig hagyják? Meddig tűrik? Jaj, de szép ez a DAF. Tehát kaotikus. Nem tudom, meddig akarják hagyni. Hogy azt várják, hogy egyszerre fogják, azt megölnek, vagy 10 kamionsofőr. Abban a pillanatban senki nem fog arra menni. Tehát meg fogják tagadni a munkát a kamionsofőrök. Hát én is megtagadnám. Mondanám, hogy nem megyek Angliába. Hát akkor pusztuljanak meg az angolok, hogyha nem engedik be a gyarmataikról érkezőket. Vagy a volt gyarmataikról. Na mindegy. Úgyhogy most, ja, várhatólag akkor, hát úgy számolom, hogy októbertől már egyedül is dolgozhatok. Ja, hát igen, mondták, hogy december 21-22-től olyan január 10-15-ig semmi nincs. De hát ez mindenhol így van, nagyjából. Talán a hűtősöknél nem. Ugye nem hűtőshöz megyek. Mert van itt még Békéscsabán egy cég, ahova mehettem volna. Hát azok járnak Görögbe. Hát így keletre nem nagyon akarok orientálódni. Megmondom az őszintét. És
akkor majd kitették azt a rohadt városvége táblát ide. Igen, Csorvás város, aki nem tudná. Hát, van, aki itt már 120-szal szokott menni. Békéscsaba még 20 km. Na úgyhogy itt tartok jelenleg. Állítólag úgy beszéltük meg, mondtam, ugye úgy is mentem oda, hogy csak augusztus közepe. Azt mondták, hogy még az se lenne baj, hogy szeptemberben megyek, mert nincs sofőr, hát. Tehát mondtam is neki, mert nagyon sok önéletrajz volt előtte, és mondom neki, hogy meg tudtok várni? Hát letegeződtünk, hát nem annyira, pár évvel idősebb nálam szerintem, hát én 31, ő nem volt 40. És akkor mondta, hogy ne aggódjak, mert 10 sofőrből egy, maximum 2 az, aki dolgozni is akar. Tehát mert oda megy a sofőr, hogy ő dolgozni szeretne, de nem akar kimenni Angliába, nem akar hétvégén dolgozni, hétvégén otthon akar lenni minden hétvégén, fizetési igénye 500 000 forint minimum, tehát így, hogy nem hétvégézik kint, jaj szegény. Tehát olyan irreális követelményekkel mennek oda, én amondó vagyok, én megértem azt, hogy drága a jogsi. Nekem is 600 000 forintba került az egész cókó, és ugye önerőből csináltam meg. De könyörgöm, hogyha elmegyek egy céghez, és elmondják, hogy ők mit adnak, akkor ne követelőzzél már. Én annyit mondtam, hogy egy hét után 2 napot szeretnék otthon lenni, tehát hogyha mondjuk rövid fuvarban egy oda-vissza egy 4-5 napos, akkor 2 napot otthon szeretnék lenni, ha már másfél-2 hét, akkor pedig egy 4 napot szeretnék otthon lenni. És erre azt mondta, hogy jó. Oké, gyakorlatban meglátjuk, mi lesz, de én nem mentem oda, hogy én ezt szeretném, azt szeretném, meg szeretném, hogyha nem sárga lenne a kamion, hanem piros. Az ember dolgozni megy. Most gondolj bele, elmegy egy ember gyárba, az se azzal, hogy megmondja, hát én csak nappali műszakot vagyok hajlandó dolgozni. A lótúró. Jössz délután éjszakai műszakba is. Tehát ezzel zsarolni egy munkaadót, hogy nincsenek sofőrök, de már ez el lett cseszve, el vagyunk kényeztetve, a sofőrök, most lehet rám haragudni, hogy én ezt gondolom, de én szerintem, hogyha én elmegyek egy céghez, és amit mond, és a számomra elfogadható, elmondta, hogy mennyi lesz a bérem körülbelül, hogyha ennyit megyek, tehát azt mondta, hogy átlag 10-11 000 kilométert mennek. Még a Waberers-nél most jött haza a barátom, azt mondta, hogy 3 hétig volt oda, 20 napig 10.500 kilométert ment. Ugye non-stop. Tehát egy hónap alatt 10-11 000 az szerintem nagyon jó. Nem 13. Tehát, hogyha közlik veled, hogy erre számíthatsz, akkor te azt vagy elfogadod, vagy nem. Akkor menjél tovább. Menjél ki külföldi céghez. Hát vannak német cégek, 2/2-re ad 1000 eurót egy hónapra. Tehát a 2 hét munkáért kapsz egy heti 500 eurót. Ha neked az elég, akkor húzzák ki. Azt a maradék 2 hétben itthon meg keressél valami pékkihordást. Hát nem veszik ember számba a sofőrt. Én elhiszem, hogy vannak ilyen cégek, akik szarul bánnak az embereikkel, de ezt nem kéne általánosítani minden cégre. Először menjen egy céghez, dolgozz ott, és ha kicsesznek veled, akkor elmehetsz. De addig ne feltételezzél róla, hogyha azt mondja, hogy ilyen munkavégzésért havi fix 400-at ad, de neked 500 kéne, mérlegelj, hogy most akkor megcsinálod, de 400-ért, vagy keres olyan céget, ahol kapsz 500-at. Ez ennyi, hát. Menj el benzinkutasnak 120 000-ért, vagy nem tudom. Csak itt a kútról jutott eszembe. Én is találkoztam olyan sofőrrel, mondta, hogy ma 6 éve a Waberers-nél dolgozik, soha semmi baja nem volt. És hogyha van egy gyökér sofőr,
már bocsánat, hogy így beszélek róla, aki elmondja, hogy ő vele így úgy basztak ki, csesztek ki, akkor püf, rá van általánosítva az egész cégre, azt ott van nem tudom hány ezer kamionja a Waberernek, meg nem tudom hány franchise. Menjél el, dolgozzál, ott próbáld ki, nem tetszik, elmész, ennyi. Hát azért van a próbaidő. Úgy írd alá a szerződés próbaidő, mindenhol már próbaidőt adnak. 3 hónap, nem tetszik, elmész. Ennyi. Ilyennel is járhatsz Magyarországon, csak nem kapsz érte pénzt nagyon. Döntsd el, mit szeretnél. Sokat keresni és menni, vagy kevesebbel beérni, és akkor bóckodsz belföldön, kisebb pénzért. Hát már most láttam, hogy hirdetés. Buszsofőröket keresünk Angliába, londoni tömegközlekedés. Londonban? Tehát kerestek, Londonban nincsenek. Hány milliós város? Nem is tudom, hogy hány millió laknak Londonban. Sokan. Ha már 400-500 ezer magyar él ott, akkor sok millió. És ott nincsenek emberek, nincsen munkaerő, sofőr. Érthetetlen. Ugye csak hűsölsz és nem trafipax vagy. Csak hűsölt. Na, bocsánat ezért a gondolatmenetért, csak így elkapott a hév. Ezzel kapcsolatban. Ja, és egyébként máshol is elküldtem az önéletrajzomat, és mindenhonnan felhívtak, hogy megkapták az önéletrajzot. Jó, hát az egyiket 2 hét csúszásra hívott föl. Azt mondtam neki, hogy hát mondom, figyelj, már azóta találtam, tehát én nem is tudom, hogy gondolt, hogy 2 hétig várnak, hogy felhívjanak, aztán nem lesz még munkám, tehát nagyon nagy a vándorlás. És az a baj, hogy ezt vagy megerősíti valaki, vagy nem, hogy jó cégnél, tehát ahol normálisan ki is, tehát ahol minden rendben van, úgy a sofőröknek úgy kényelmes, nem hagyják, nem csesztetik, pénz is jó, ott kihalásos alapon működik a felvétel, tehát ott van Józsibán 62 évesen, nem akar nyugdíj után már tovább csinálni, mert már 30 éve kamionozik, de már 2 éve vár egy ember, aki majd a helyére bejön, tehát vagy alakíts saját céget, bérj egy kamiont, és csináld a fuvarokat. Szerintem. Na, lassan be is érünk Békéscsabára. Remélem nem volt annyira unalmas ez a útszakasz, meg a beszédem se. Elég gyér a forgalom egyébként, itt sokkal nagyobb forgalom szokott lenni. Tehát én főleg reggelente meg délutánonként jártam el ugye munkába, be munkából haza. Remélem a hang az hallatszódni fog a hangom, mert azért széles gumik vannak ezen az autón és rohadt hangosak. De legalább tapad. Tapad rendesen a gumi. Most bemegyek Békéscsabára a Csaba Centerbe. Ott megebédelek a barátommal. Aztán hát majd 1 óra körül hazamegyek. Jó, hát mivel ugye most nem dolgozok már 2 hete. Ugye otthoni teendők, fűnyírás, van 80 méternyi sövényem, ami ilyen 2,5 méter magas, mire azt körbenyírtam, szétmartak a szúnyogok, hát én nem tudom mi lesz itt, hát annyi szúnyog van, kimész este 8-kor,
5 perc alatt szarrá csipkednek. És azt mondják, és most olvastam, hogy még több lesz. Mert hogy voltak ezek a nagyon nagy esők, mert talán egy héttel ezelőtt is, vagy másfél héttel ezelőtt volt, vagy 40 mm eső itt Békés megyébe. Azt én is múltkor vágtam a füvet, azt így szálltak fel a szúnyogok a fűből. Meg a sövényből is, ahogy vágtam. Hát mondom, ember, hát úristen, nem lehet kint meglenni. Hát nem lehet tartani egy szalonnasütést, vagy körbe kell magadat fákjázni ez a szúnyogírtóval. Nem tudom mennyit érnek ezek a füstölők. Jaj. Kicsit késésben vagyok. 10 óra 34, nekem 45-re már benn kéne lenni. Vagy 45-re már várlak. Dinnye! Kilenc? Jól láttam? Görög. Közben a klímától mindjárt verekedek. Na, egy kis Békés Csaba Bundes. Hát most nem megyek be a belsőbe, mert reggelente itt a 70-es tábla. Hát itt reggelente nem mennek. 50-60. Most itt lesz egy kis 50-es szakasz, itt a lámpánál. Már is lassítunk. Ja, most nem tudom, most bekapcsoltam azt a módot, hogy autós mód. Nem tudom mit jelent ennek a kameránál, ugye SJ-Cam 4000-en van. Hogy autós mód. Hát már kiderül otthon, hogy fölteszem a gépre az anyagot. Ja, nem ott a 70-es, hát mindegy most már. Mert itt innentől lehet újra 70-nel menni. Bepirosodtunk. Már kíváncsi vagyok, hogy mi fog látszódni, mert innen látom, hogy visszatükröződik a műszerfal a szélvédőre. Na mindegy, azért fel fogom tenni. Köszönöm a feliratkozóknak, kb. 50-en feliratkoztak már csatornára. Na, majd próbálok azért érdekességeket, mert hát 2 hétig belföldezni ugyanazt, hát ez kemény. Mármint így anyag szempontjából, hogy mi újat tudok mutatni, ha mindig ugyanarra megyek, tehát majd kinek lesz igaza?
Melyik a gyorsabb sor? Ez az utánfutós, vagy pedig a teherautós? Negyven. Miért nem lehet haladni? Lassan meg is érkezem, még van 6 percem, úgyhogy ezt jó kiszámoltam. Nem, lett volna időm, csak akkor indultam így. Kedves párom megkérdezte, pumpáltál a biciklibe? Reggel óta folyamatosan mondtam, hogy elmegyünk a városba, piacra, bevásárolunk, hazaérünk, felpumpálom a biciklitet. Ezt simán elfelejtettem. Azt akkor még gyors ment a kézi pumpálás, hogy tudjam brinyózni a városba. Buszsofőrbe is, itt is hiány van egyébként. Megcsinálom a jogsit, simán kapnék munkát a DAK-nál. Dél-Alföldi Közlekedési Központ? Azt hiszem. Igen, már régen Körösfalán volt. És megjöttünk. Vagyok olyan szemét, hogy van parkolókártyám, amit nem félek használni. Én egy fityinget nem fogok fizetni. Jó, nem tudom ki hová valós és néz ezt a videót. Hihetetlen drága itt a parkolás a parkolóházba. Óránként 100 forint. Most tisztában vagyok vele, hogy Budapesten hát ez kiröhögnének. Bérletes? Hol is van a bérletes? Szemfizető bérletes. Azt hiszem ez az. Ja! Ez volt a bérletes hely. Másik kapu nem nyílik ki. Csak már rég voltam erre. És miért vettem fel a napszöveget? Szép lassan felgurulok. Keresek egy helyet. Erre az emeletre jövök, mert régen itt dolgoztam, itt parkoltam. Hát most nyári szabadságolás van. Van hely. Ó, pityú. Van, senki se dolgozik. Hát, mindig itt parkoltam régen, úgyhogy most egy tolatás. Hogy nyikorog ez a rohadt gumi? Oké. Na! Egyelőre ennyi. Hát a hazafelé utat már nem fogom felvenni. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Amint meg lesz az új munka és lesz videó, akkor fel fog kerülni. Addig is minden jót!